Köszöntöm az Esti Mérleg valamennyi nézőjét, csütörtök este, talán nincs is más hátra, mint hogy egy kicsit előre tekintsünk a vasárnapra, hiszen országgyűlési választásokat tartanak ugye április 8-án. A legfontosabb tudnivalókat, a határidőket beszéljük át ma este, és ebben segítségünkre lesz Laci Zoltán vezetőhelyettes úr. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, és jó estét kívánok a televízió. Milyen fontos tudnivalók, határidőkre érdemes még felhívni a figyelmet? Mi az, amit ne felejtsünk el megtenni? Aki mondjuk át szeretne szavazni, vagy egyéb tudnivalóról, mi az, amit tájékoztatásként át tud nekünk adni? Hát most már csak ugye egy nap már rendelkezésre azoknak a kérelmeknek a beérkezésére, amire ugye a választási eljárási törvény lehetőséget ad. Április 6-án 16 óráig tehetik meg a választópolgárok, akik nem a lakóhelyükön kívánnak szavazni, hogy, és átjelentkezéssel kívánnak szavazni, hogy a kérelmeiket eljuttassák a választási irodához. Legegyszerűbb és a leggyorsabb megoldás az, hogy elektronikus úton tegyék ezt, meg a választás.hu honlapon megtalálhatók ezek a kérelmek. Egyetlen egy kérésünk van, hogy elektronikus levélcímet a választópolgárok adjanak meg, hiszen rövid úton tudjuk értesíteni arról, hogy a kérésének, kérelmének eleget tud-e tenni a választási bizottság, illetve hogyha nem pontosak azok az adatok, amiket kitöltött a formanyomtatványon, és el kell utasítani abban az esetben az elutasító határozatot eljuttatva, még az elkövetkezendő nap délután 4 óráig megteheti újra pontosítva a kérelmének a megadását. Nagyon fontos ez a rövid úton való értesítés. Természetesen a kollégáink úgy készülnek, a Városházán dolgozó kollégák, hogy az elkészült határozatokat papír alakba is a székesfehérvári választópolgároknak még a holnapi nap folyamán is el fogják juttatni. Ugye ez a átjelentkezés, ami egyrészt fontos, másrészt pedig ugye határidőhöz köthető, a másik pedig a mozgóurnázás. Ugye a mozgóurnázásnak is van egy határideje, a mozgóurna kérésnek is, és itt nagyon tisztelettel kérem a választópolgárokat, hogy valóban az egészségi állapotukban, mozgásukban korlátozott választópolgárok kérjék a mozgóurnázást. Ezt is elektronikus úton meg lehet tenni, a formanyomtatvány kinyomtatásával papír alapon is eljuttathatják a választási irodához, és ennek a határideje is péntek 16 óra. Természetesen itt van egy plusz lehetőség, amit a választási törvény biztosít, de ez már a szavazatszámláló bizottságok munkájához köthető, tehát április 6-án 16 óra után, amennyiben valaki kéri, akár elektronikusan, akár papír alapban, hogy mozgóurnára lenne szüksége, a szavazatszámláló bizottságtól tudja kérni. Ha elektronikusan eljuttatja hozzánk, akkor a választási iroda kinyomtatja a kérelmét, és az adott szavazatszámláló bizottsághoz viszi el. A választás napján pedig reggel 6 órától a szavazatszámláló bizottsághoz a választópolgár eljuttatja. Azt nem kell vizsgálnunk, hogy ki hozza be, hanem a kérelemnek a tartalmát vizsgálja a szavazatszámláló bizottság, helyt ad. Itt egyetlen egy határpont van, hogy délután 3 óráig, tehát vasárnap délután 3 óráig a kérelemnek be kell érkeznie, hiszen a szavazatszámláló bizottságnak dönteni kell a kérelemről, és a következő időszakban este 7 óráig pedig le kell bonyolítani a mozgóurnázást. Ez ugye a két fontos határidő és a két fontos dátum, de már hogyha az átjelentkezőknél tartottunk, akkor itt Székesfehérváron ők mire számíthatnak, nekik hova kell menniük? Aki Székesfehérvárra átjelentkezett választópolgár, az a 33-as szavazókörben. A Balatoni úton a vízügyi igazgatóság épületében levő klubhelyiségben szavazhat. Itt a választópolgárok az adott lakóhely szerinti egyéni szavazólapot fogják megkapni, illetve természetesen az országos listát szavazólapot, ami mindenhol ugyanolyan. Ezen szavazhatnak. Itt egyetlen egy feltétel van, és erre nagyon tisztelettel kérem és felhívom a választópolgárok figyelmét. Itt nem választható, hogy borítékot használok vagy nem. Itt a két szavazólapot a szavazás megtörténte után borítékba kell helyezni, és a borítékot le kell zárni, mert ez érvényességi feltétele a szavazatoknak, hiszen ezeket a szavazatokat szállított borítékba, szállított dobozba helyezzük, hétfői nap folyamán a Nemzeti Választási Irodához szállítjuk,
ahol országgyűlési választókerületenként szétválogatják, eljuttatják a választókerületekhez, és ugye egy héttel később, majd 14-én fogják a szavazatszámlálást megtartani a külképviseleten leadott szavazatokkal együtt. Levélben is lehet szavazni. Igen, természetesen. Székesfehérváron. Igen, nem csak Székesfehérváron, hanem mind a 106 országgyűlési választókerület székhelyén. Ugye a levélben szavazók eljuttathatták a nagykövetségekre, postai úton eljuttathatták a szavazó borítékukat, illetve lehetőség van arra a választás napján, tehát 8-án reggel 6 órától este 7 óráig, hogy az országgyűlési választókerület székhelye szerinti településen, itt Székesfehérváron leadják a szavazatukat. Székesfehérváron a Városháza dísztermében biztosítunk egy szavazóurnát, amit a helyi országgyűlési választási bizottságok előtt fogjunk lezárni reggel 6 órakor, és este 7 óráig ebben az urnában helyezhetik el a szavazataikat. Természetesen itt is feltétel a lezárása a borítékoknak. Egyébként sokan szoktak élni ezzel a lehetőséggel? Székesfehérváron az elmúlt választásnál, én úgy emlékszem, hogy 8 ilyen szavazatot adtak le. Én úgy gondolom, hogy a választópolgároknak ez annak idején egyfajta új lehetőség volt, és inkább akár a nagykövetségek, konzulátusok postai úton való eljuttatást tették meg. Én úgy gondolom, hogy ez a szám ez most sem fog változni. Átjelentkezők esetében lehet-e már tudni, hogy nagyságrendileg hány átjelentkező lesz majd ott a 33-as helységben? Nem szeretnék adatot mondani, de nagyon-nagyon magas. Tehát nagyságrendileg? Nem, ezért körülbelül 2400 fő körül számolunk a mostani adataink alapján, akik ebben az ominózus szavazókörben szavaznak, de ebben a szavazókörben ott lakók és átjelentkezettek számáról beszélek. Ugye van még másfél nap, ugye, mert közben érkeznek elektronikusan kérelmek, tehát én ezért mondom a másfél napot a beérkezett kérelmekre és a feldolgozásra. Én úgy gondolom, hogy ez a szám azért még növekedni fog, de minden feltételt biztosítunk ahhoz ebben a szavazókörben. Megemelt létszámmal dolgozik a szavazatszámláló bizottság, a szükséges mennyiségű jegyzőkönyvvezető kollégával, és ugye itt el kell mondani annél az átjelentkező szavazókörnél, hogy a város egész területén mozgó urnázhatnak, tehát akár a büntetés végrehajtási intézet, elnézést, de a papi otthon, szociális otthon, kórház, ugye, mert ez egy külön történet most, nagyon-nagyon sokan kerestek bennünket a kórházból, hogy hogyan tudnak szavazni. Tehát ennek a bizottságnak nagyon-nagyon sokrétű, nagyon-nagyon összetett a feladata. Tehát akkor lesz munkájuk bőven? Természetesen igen, de úgy készítettük föl, és olyan létszámmal próbáltuk a bizottságot megerősíteni, természetesen a jelölő szervezetek delegátjaival együtt, akikről ugye nem feledkezhetünk meg, hogy megfelelő létszámmal a szavazatszámláló bizottság a szavazókörben, illetve a mozgóurnázás is tudják elvégezni. Mi a teendő akkor, hogyha már itt az ilyen utolsó pillanatos dolgoknál tartunk, hogyha valaki most ezt a beszélgetést nézi, és eszébe jut, hogy mondjuk az okmányait átnézze? Hát először próbálja megkeresni azt a francia borítékba küldött értesítőt, amit a Nemzeti Választási Iroda küldött ki, hogy egyrészt tudja, hogy hova mehet szavazni. Az elmúlt napokban több olyan megkeresés érkezett hozzám, hogy nem kaptak értesítőt, nem tudják, hogy hova kell menni szavazni. Tehát azok a választópolgárok, akik bizonytalanok abban, hogy hova tudnak menni szavazni, a holnapi nap folyamán még a választási irodától, ugye Székesfehérváron az anyakönyvi és vállalkozási igazgatási irodától tudnak tájékoztatást kérni arról, hogy hol szavaznak. Ez valószínűleg a legfontosabb, hiszen a szavazókör címe, elhelyezése az benne van. Ugye itt pici kitérő, a 26-os szavazókör, ami korábban a Vokéban volt, a Voké tulajdonosváltása miatt át kellett helyeznünk, és már a választópolgárok így kapták az értesítőt. A 26-os szavazókör az a Vasvári gimnáziumban kerül kialakításra.
illetve még egy ilyen mindig mozgó szavazóhelységünk, szavazókörünk van, a Korona raktárbázison most a Főnis csarnokban tudnak a Fecskeparton élők szavazni. Természetesen az ő részükre tájékoztató plakáton ezt a fajta információt már eljuttattuk. Tehát mindenféleképpen az értesítőt keressék meg. Ha ez hiányzik, és úgy gondolják, hogy bizonytalanok, hogy hova kell menni szavazni, információt tudnak kérni. A másik okmányok, amit számtalanszor mindig elmondunk, hogy a választópolgárnak a személyazonosságát kell igazolnia érvényes személyigazolványol, vagy érvényes jogosítványol, vagy érvényes útlevéllel. Emellett ugye vagy a személy azonosítóját, vagy a lakcímét kell bemutatnia a szavazatszámláló bizottságnál. Ugye a személyi szám az rajta van a lakcímkártyán. A korábban 90-es évek előtt készült személyigazolványokban, abban az bordó színű személyigazolvány füzetben, ugye egy zöld etiketten volt beragasztva, illetve külön van egy személyi azonosítót igazoló lapka, amit vannak, akik ilyet igényeltek, és ezzel tudják igazolni. Lakcímkártya pedig nyilvánvaló, hogy annak egy része az, hogy nem csak a személyazonosító, hanem a pontos lakcím is van rajta. Tehát ezek a dokumentumok fontosak ahhoz, hogy a választópolgár a választásban részt tudjon venni, és ne kerüljön visszautasításra. És ha mondjuk lejárt, akkor idéglenes személyigazolványon is lehet szavazni, és mondjuk nincs jogosítványa sem útlevele. Igen, nagyon köszönöm a kérdést. Valóban a kormányablakok szombat-vasárnap is nyitva tartanak. Abban az esetben, ha lejárt személyigazolványa van, akkor ideglenes személyigazolványt a választópolgár tud készíteni, illetve a lakcímkártyáját tudja még, hogyha bármi változás történt a lakóhelyében elkészíteni, tehát szombat-vasárnap erre lehetősége van a választópolgároknak, és ezzel az ideglenes személyigazolvánnyal tudja önmagát igazolni a bizottság előtt. Kérdéseikkel hova fordulhatnak? Érdemes-e felkeresni a weboldalt, hogyha még valakinek még mindig vannak. Mindenféleképpen ugye a választás.hu honlapon teljes részletességgel tudnak a választópolgárok tájékozódni, mindenféle kérelem fönt szerepel, hiszen akár ha belegondolunk a nemzetiségi választással kapcsolatos kérelmek, azok most is folyamatosan élnek. Nyilvánvaló, hogy már nem a mostani választás, hanem a következő, akár önkormányzati, akár országgyűlési választásra ki tudják tölteni a választópolgárok. Tehát a választás.hu a legbiztosabb, mert ott akár a naptárban pontosan rákattintva láthatják, hogy mely nap is milyen dolgoknak akár a határideje, vagy milyen feladatok lehetnek. Nyilván az önök számára is nagyon mozgalmas napok következnek, rengeteg munkával. Milyen feladataik vannak ilyenkor? Hát felsorolni sem egyszerű. Az egyik nagyon-nagyon fontos dolog az, hogy mi március 22-től megkezdtük a szavazókörökbe kiszállítani azokat a fülkéket, szavazóurnákat, ami ugye a működéshez szükséges. Harmadikától megkezdtük a szavazóköröknek a kialakítását. Erről a Fehérvár Televízió, én úgy gondolom, már tudott tájékoztatni és tájékoztatást adni. Ez a folyamat zajlik folyamatosan. Ugye nekünk pénteken estig legkésőbb el kell készülnünk a szavazóhelységek berendezésével, fülkékkel, urnákkal, ezeket leellenőrizzük. El kell helyeznünk a szavazóhelységekbe a szavazás segítő plakátokat, akár a technikai feltételeket, telefon és minden egyéb ilyen eszközzel rendelkezésre kell állunk. Ez ami ugye a technikai része. Pénteken 16 óráig van lehetőség arra, hogy a szavazott számláló bizottságban delegált vagy választott tagoknak a eskütételét és felkészítését elvégezzük. Nyilvánvaló, hogy munkahelyi elfoglaltság miatt van jó néhány delegált, akinek az eskütételére péntekre kerül sor, tehát ekkor állnak föl véglegesen a szavazatszámláló bizottságok. Van egy választási informatikai rendszer, aminek ugye ma már nem a próbája, hanem a rendszernek az élesbeállítása történik. Jelen pillanatban is talán már befejezték a kollégák a rendszernek az ellenőrzését. Ugye a holnapi nap folyamán 16 óráig bezárul mindenféle kérelem, illetve hát ugye a mozgóurnás kérelmeken kívül a kérelem meg beérkezése, ezeknek a kérelmeket fel kell dolgozni, lezárul a névjegyzékvezetés.
A névjegyzékvezetés lezárása után, ami egy folyamat, és ezt nem lehet beszabályozni, hiszen 4 évvel ezelőtt ez hajnalban nyúló folyamat volt, amikor teljesen az országban mindenhol a névjegyzék zárás megtörténik. Onnantól lehetőségünk van arra, hogy a szavazóköri névjegyzékeket kinyomtassuk. A szavazóköri névjegyzékek kinyomtatása után ezeknek a névjegyzéknek a lefűzése, hitelesítése történik meg, mert csak úgy kerülhetnek a szavazóhelységekbe. A szükséges szavazóköri jegyzőkönyvek nyomtatását végezzük el, ezt valószínűleg a péntek éjszakában, szombat hajnalban le is zárul, és innen vannak azért még feladataink, hiszen valamikor a szombati nap dél körül fog megérkezni Székesfehérvárra a országgyűlés, 2. országgyűlési választókerülethez tartozó településeknek és Székesfehérvárnak az átjelentkező szavazólapjai. Ugye arról nem beszéltünk, hogy az átjelentkező szavazókörbe mind a 106, tehát az, ugye a 106. Székesfehérvár, tehát így 105 választókerületnek a szavazólapja használatra kerül. Igen ám, csak ugye a szavazólapok nyomtatása és a készhez kapás között visszalépések vannak. Tehát nekünk elő kell készítenünk a szavazólapokat úgy a szombati nap délutánján, hogy a visszalépett jelölteket, és ugye ez Nyíregyházától Szombathelyig levő szavazólapokon a visszalépett jelölteket ki kell húznunk, hogy a szavazatszámláló bizottság majd ugye megfelelő szavazólapot adjon át. Tehát ez is egyfajta technikai folyamat. Rengeteg olyan, ugye megkaptuk azokat a szállítódobozokat, amiben a szavazólapok vannak, mi azokkal az eszközökkel, amit központilag biztosítanak. Emellé számtalan olyan eszközt, nyomtatványt kell elhelyeznünk a dobozokba, aminek az előkészítése, a dobozoknak a feltöltése történik. Ez szombat délután zárul le, amikor már a névjegyzékkel és minden egyéb eszközzel rendelkezésre állnak, pecsétekkel, pecsétpárna és minden, ami kell a választásnapi feladatokhoz. A szállítódobozokat ilyenkor lezárjuk, szállítási tervnek megfelelően előkészítjük, összestócoljuk, mi ezt így mondjuk, és ugye vasárnap reggel 3:45 táján, inkább 4:30 táján ugye a kiszállításra a gépkocsikba bepakoljuk, és 3:45-től indulnak majd a kollégák, hogy a szavazóhelységekbe a szállítódobozokat kijuttassák. De ezen kívül gondolom, hogy még rengeteg olyan folyamat van, amit el kell végeznünk. Én köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és itt azért fontos határidőkre és információkra fel tudtuk hívni a választópolgárok figyelmét. Köszönöm szépen. Nézőinknek pedig megköszönöm a figyelmüket Esti Mérleggel. Legközelebb a Fehérvár Televízióban hétfőn jelentkezünk, hiszen holnap péntek, és akkor 19:25-től már a köztérben számítunk majd a figyelmükre. A választást nálunk is nyomon követhetik, hiszen 18:00-tól vasárnap több helyszínen élőben jelentkeznek be a kollégáink, de kapcsoljuk a Városházát is, ahol Laci Zoltán lesz majd a segítségünkre, és az eredmény közeli állapotig folyamatosan adásban leszünk. Köszönöm, hogy itt voltak, viszontlátásra!